Most megy. Visszajöttem, elment a net. Most mobilneten vagyok megint. Vissza a kezdetekhez. Ja, kösz Gábor. Valahogy megpróbálom úgy, hogy lássátok, hogy mit csinálok. Úgy lesz jó. Ja, így. De édesem. Igen? Ne karcolod azt a padlót. Nem karcoltam össze. Jó. Ez a hogy benne vannak az öcsém cuccaid, nem volt nehéz. Nem. Így jobb lesz? Aha. Jól van. Szevasz, Pinto! Édesem, annyira jól egyébként nem lehet... Kérd csokit! Kinek mondja? Ez milyen csoki? Hát itt volt hátul. A komod mögött. Ott a békás. Békát. Úristen, mi van itt? Na mindegy. Mi van itt? A komód mögött? Aha. Így elvileg nem látszódom meg. Úgy nem. Jó. Szerintem. Jó, akkor hozom a izét. De bizony, Pinto, itt vagyok, magyarba. Tessék! Haló! Azt már te megcsináltad magadnak. Szabad Zsolt! Csumi, elroksz! Köszöntek neked is! Szevasz, Harabia! Mindent szedek szét. Na, ha minden jól megy, akkor ma már lesz stream. Így nézünk ki jelenleg. Még minden szana szét van baszva.
Szia, Hanania! Ja, alakul. Mondjuk. Itt ez a hosszabbító. Ez jó is. Mondj, hogy mit művelek! Mi? Hosszabbító. Ja, jó van. Nyugi. Itt látszódok? Nem tudom, hol látszol. Szevasz, Predi! Valahogy faszába meg kéne csinálni. Na jó, egyelőre ott lesz. Jó, van egyszer ilyen. Már török zúzok, ja. Predi, most költöztem magyarba, aztán pakolok ki. Építkezek. Szia, Mari! Minden fasza! Mondjad, szívem! Semmi. Na? Nem, semmi. Na? Mondjad már! Hát, hogy azt nem mondtad, hogy van már lesz stream. Ja, hát még nem tudom, hogy lesz, vagy nem lesz. Majd kiderül. Na? Ja, pikpak. Pikpak kész lesz, bizony. Bekapcsolt. Minden világít. Jó, eddig jó. Ígéretes. Várjatok, nem jó. És lesz akkor külön streamer gép is. Hát még mindig nem működik. De majd most el tudom vinni Typo-hoz. Thank you.
Aha. Nem látja a jelet, az nem biztató. Mi hihetetlen. Kurva anyád. Duplán. Ó, a kurva anyád. Zöld háttér? Hát mögöttem. Ja, szeretem őket. Ah. Na, most vajon bekapcsol? Na, hát ez a gép is offos lett a szállításban. Ja, a vicc az, hogy nem viccelek. Meghalt a gép.
Bazd meg! Na! Na most mi legyen? Ja, hát az a szomorú, hogy be van kapcsolva a monitor. A másik gép is a szállításba ment tönkre. Csak az odafele, ez meg visszafele. Jó, hát elintéztem, úgy látszik. Ötleteket várok. Minden be van dugva. Szavaszágisa, vagy forgisa, vagy... Nem emlékszem. Aha, mindkettő be van dugva. Az a baj, hogy ezt a kört már lefutottam egyszer. Még a másik géppel, amit Hammer küldött. Ugyanezt csinálta szállítás után. De bekapcsol, csak nincs kép. Hát jó volt az alaplap, aha. Ajjaj. Pittyen, aha. Viszont, hát az viszont korán sem jó, hogy ennyi idő alatt kikapcsol, tehát nincs betöltve semmi. Ennyit pittyeget. Hoppá! Jó, ez már fél siker. Érzékeli a meghajtókat is. Viszont... Aha, az SSD-t nem érzékeli, akkor az kicsúszhatott. Pont arról bútól. Ja, de nem is ez kell nekem. Yeah.
internet lesz, de úgy a kurva anyád. Hogy itt vagyok a szobában. Az biztos profi munka, mi? Azt nézzétek, geci! Az a nem semmi. Jó. Ezzel mindig szopok amúgy. Na de most nem. Ha-ha. Jó. Dehogy is. Azt csak a buzik csinálják. Szevasz. Dajnau, szevasz. Na most működésre bírjuk. A másik monitort is. Kiabáljatok, ha bekapcsolt, jó? Igen? Mondjad! Hol vagy? Itt vagyok. Szóval a sarokban ott befigyel a házi feladat mappa. Milyen házi feladat mappa? Hol? Baszás. De ez nem... Hallod?
Na, milyen itthon? Kurva jó. Kurva jó. Azt mondja, de akkor miért nem? Ezt nem értem. Érzékeli meg minden. Azt közben mégse. Most miért köcsögösködik velem? Fasza, fasza, fasza! Melyik megyében lakok? Pest. Azt mondja, most jön akkor a lényeg, a lényeg! Fönix, itt vagy a cseten? Itt vagy még? Tudod, tudod, hogy mit kellett ott hagynom? Képzeld el, ott kellett hagynom a széket. A nehezen összekalapozott széket, bazd meg, ott kellett hagynom. Engedélyezi, hogy igen. Engedélyezem. Ja, bazd meg. A szívem szakadt meg. De az a baj, hogy kétszer annyiba került volna hazahozni, mint amennyiért vettem. Végleg maradsz otthon, vagy mész vissza? Végleg maradok. Maradok végleg most már. Ennyi maradt a kocsiból. A jó kis hazajövő streamek felelőse ő volt. Szevasz Réza, mi a pálya? Minden király, most jöttek meg a motyók, pakolok össze, rakom össze a szettet, aztán nyomjuk. Jó van az öreg asszony, épp áztatja magát. Hú, ez problémás lesz. Ajjaj. Ez baj. Ez baj. Asztalra rá kéne raknom ezt a gecit. De ilyen az asztal. Látjátok, ilyen pereme van. Szevasz, Mohó! Faszom. Ja, mondjad! Mondjad nekik, hogy miért vagyok itt!
Azt kell mondanom, hogy nagyon szép a Nagyi. Most kiabált ki a fürdőkádból. Mondjam meg, hogy ő szép. Bazd meg, elfelejtettem, muhú. Annyira benne voltam a melóba, aztán meg mikor végeztem este, akkor meg kajak elfelejtettem, ez mi az anyjáért jött? Aztán, hát megoldottam igazából, ma vettem. Elhozták házhoz, úgyhogy kényelmes volt igazából. Na ezt valahogy... Aha, hát igen. Remélem, hogy látjátok, hogy mi a probléma. Valaki csak vagyok. Hú, Mohó ezt nem szereti. Mohó ezt nem szereti, mikor máshol kérdezitek meg. Tök jogosan amúgy, tök jogosan. De mindegy. Bazd meg, hogy rakjam ezt oda, geci? Így vagy úgy? Bazd meg. Hogy rakjam ide ezt a gecit, mi? Az meg. Van valami ötletetek? Mint a logikai feladat egy majomnak, bazd. Ah, van egy ötletem. Az ott egy imbus. Már késő, Mohó. Meg fogom tenni. Megteszem. Kiveszem a faszomba. Kiveszem, nem érdekel. Jön el neki a kurva anyád. Ez tartja az asztalt? Ez? Ez, Mohó? Ez? Ez tartja? Igen? Biztos? Mondjuk elég nagy. Az van, hogy innen is ki kell venni. Még nem fér el, még mindig. Jó lesz, szerintem jó lesz amúgy. Bízzátok ide a mesterét, az. Jó lesz! Nem jó. Az a baj, hogy nem jó.
Nem, a kalapács tényleg sok volt. És most, most jön a lifehack, azt nézd! Pazd meg, mi? Oké, és asztalos szakmára valaki? Simán letolom. De most van a beiratkozás. Mekkora király vagyok, geci, nem? Mekkora király vagyok? Ez most leszakadna a faszomból az egész. Az nagy lenne, mondjuk. Megvan! Megvan oldva! Ó, geci! Na itt meg ez a baj. Kurva anyád! A kurva anyád! Miért állít elém az élet ilyen dolgokat? Na nem baj! Bemutatom a spanomat! Kalapácsok! Jó beütöttem, bazd meg! Most vehetem ki az egészet. Kurva életben. Fű, hát mondjuk... Várjál? Á, nem, az nem jó. De mi van, ha odarakom? Az úgy pont ugyanolyan szar. Az a baj. De nem. Mert... Keci, még itt is ráhúztam, hogy rohadjon meg. Most ezt merre csavarom ezt a gecit? A kurva anyád. Jó, várjatok még azért azzal az asztalos szappával, radiátorra. Milyen radiátorra? Milyen radiátorra? Hol van itt radiátor? Az nagyon messze van, nagyon messze van. Kurva messze van. De oda rakom. Oda. A kezem az úgyis itt van. Az ott belóg, az pont útba lesz minden, bazd meg. Ó, kurva anyád. Nem, Riza, nem, nem, nem. Még nem, már kiabál, hogy meg a nagy faszt eljárok dolgozni. Cigimet nem láttátok? Úgy akarom megoldani, hogy fasza legyen, nem akarok ilyen izé... Hol a cigim? Ja, itt van. Rendesen meg akarom csinálni. Szerintem, ha oda be tudom rakni... Így, várjál, hogy már dől ez, bassz meg így. Nem.
Vagy de. Nem, így, igen. Végül is akkor így van. Ez így jó, ez így jó, ez így jó. Jó. De várjál! Ah! Az irány attól még nem változik meg. Attól még mindig csak ugyanúgy tudom berakni a kurva anyádat. De mi van, ha ebben viszont megváltozik az... Ó, ebben meg? Jól van. Jól van. Nem hiába vagyok én a Murphy-ke. Úgy-úgy. Értem, hogy mennyi eltartson, ez pedig professzionális streamer. Én is ezt mondtam neki. Na, hát... végül is az elmélet nem volt rossz. Csak a másik irány. De működik. Működ a dolog. Ja, vagy oda tartom. De nagy király vagyok! Aha, jó, jó, jó lesz. Ja, itt nem működik a passzás. Ezen a csatornán csak én baszok, de ti nem. Nyitva volt a hűtő, csak mondom, az illetékesnek. Kollégának. Igen, neked? Nyitva volt a hűtő? Igen! Na, most jön egy kis kábelezés. Hova rakjalak titeket? Folyik az orrom ettől a kurva portól. Így jó, nem? Tökéletes. Így jó? Okay.
fürdőbe, még gondoltam. Én, hogy kerültem meg? Ja, na, hova rakjalak titeket, hogy lássátok a remek kábelezést? Ja, ezt a port, ezt én hoztam magammal. Nem itt volt. Valószínűleg nem tudom, hova rakjam, ide rakom. Vagy... ide visszaraklak titeket. Így a legfaszább, nem? Hol az a piros kábel, emlékeztek? Volt itt egy piros kábel, itt van. Az meg, jó vagy, ne haragudj. Jó. Elméletileg. Úristen, jó vagy. Jézus. Jézus, sütik. Elfogadás. Mikrofon, hello. Mikrofon, droidcom, audio device. Az lesz az. Hello? Igen. Működik. Szevas Tinci! Szia Stubi! Jó, a helyzet most már nem reménytelen. Vizes? Nem vizes. Szavasz itt. Mi van még itt, ami kell? Ó, hát igen. Na majd ezt később. Thank you.
Hát, az csak szuboknak van, pedig Stubi. Szevasz, Csenko! Itt van még kábel, úgyhogy valami kimaradt. Ez egy USB hosszabbító. Okos óra. Megnézzük a vérnyomáson. Szerintetek? Mennyire vagyok felzaklatva? Nem is rossz. Tuti, hogy van stinci, tuti. Tuti. Szevasz, Benji, minden fasza, ahogy látod. Mi újság? Ja, ez még ugyanaz. Jó, hát egy dobozt kivégeztem. Már csak három van. Igen. Ja, ott vagyok. Arra van még a kamera, arra. Jöhetsz, ahol nem látszik. Nem látszik? Nem. Sajnos. Ugyan már. Ez jó eset. Szájokat rögtem, hogy annyira olyan fiam vagy. Persze. Ki kéne vetíteni, hogy Murphy-ke, nem? Oda fel. Oda. Az elég vagány lenne. Nem láttál még ilyet? Bomba ölt le. Micsodát? Hát mondjuk, ti nem fogjátok látni, az biztos, ja. Micsoda, édesem? Szívem? Csak ha vetétek. Micsoda? Murphy-ke feliratot. De most talom vagy, nem? Még. Aha, a zöld háttér meg itt jó lesz mögöttem, pont fel tudom akasztani. Hol mögöttem? Hát itt. Ott a szekrényen? Aha. Na, miért? Hú, nagyon szexi. Nyáron szoktam egyébként felmenni cipővel. Kurva jó. Jó? Aha. Ugye milyen szép ez a zöld? Szeretem. Ez ilyen méreg zöld. Jó le nekem, a baszott házam. Na. Csak az összes melltartom ki van mosva. Minek? Vagy nem mész nekem amúgy a boltba? Édesem, nem mész le a boltba? Én sérült lábú minden fajomban, beteg vagyok. Micsoda, most én, de nem áll. Remélem halljátok ti is. Minek vagyok kitéve? Azért vagyok lebetegedve, mert miattad güliztem. Szálljál el, uram. Azért vagyok ilyen nyomorútba, az meg miattad. Nincsen, nagyon nagy bajok lesznek. Én nem viszed el őket a csétára. Mit a szeretnének a csétát? Ha? Hú! Oh.
Hogy ne hallanánk, na jól van. Mi baj? Mi a baj? Már nyomják, hogy kezdődik is az elnyomás. Ez pörög most a csetbe, látod? Nekem nem érdekel. Fogják meg a patronat. Igen. Tudom. Kinyolom a kicsádat is. Zárjál le róla. Mint lesz a adnak róla. Mert nem lenné itt, ha nem lenne jó dolog. Mit? Hát az ukránt? Hát nem tudok mit csinálni, hogy mit csinálni. Csak nem fog fájni a feje. Most direkt csinálod, ugye? Igen. Ugyanezt mondta, igen? Hát nem változott semmi. Minden a régi. Mi a helyzet izén? GMR-en történt valami? Szerveren? Akik nézitek a többi streamet, mondjuk mindenki nézi a többi streamet is. Láttatok valami érdemleges dolgot? Mi minden a régi édesem? Te miről beszélsz? Mit? Nem rólad. Hát én... Jaj, ez is te jó! Színesen itt. Na, kell? Nem. De te jó amúgy, én nem láttam. Hát te csináltad? Nem. Ezt így lehet venni a boltba? Ez is egy... De minek neked egyéb imánykészet? De a másik az a boxra van. Amihez kell majd a másik monitor. Micsoda? Mert még egy monitor kell? Hát lehet, mondtam, ki van egy az ágyban. Tudom. Jó, ez szerintem így jó lesz, viszont a pincében van a szék. Jó, majd azt nem buziskodok most vele, majd onnan behozok egyet. Azt majd holnap felhozom. Úgy se jön most senki, nem? De előre nem. Örülök neked, jó lesz ez így. Jó, köszönöm, tetszik. Neked kell tetszen szívem, neked tetszik. Igen. Szerintem ez neked így jó lesz. Legalábbis remélem, ha valamit akarsz, akkor úgy is mondod, hogy mit tudom én. Amúgy jól elfordítottad a képeket, hogy hol vagyok ki a szemed. Nem látszik. Nem értek el. Mi lett vasszassam, ha inkább a telefont vittem el? Jó, csak nem. Akkor se látszik. Nem értek el mindegy. Működik minden? Aha. És akkor így neked ez így jó. Ja. Jó van. Dobáld a mosásba még mindig, jó? Okay. Meg látom, hogy igazban nagy baj sok van, úgyhogy csak a mosás. Na, ezt alkottuk. Javárja ott a kezem. Ez így szerintem. Jó. Még oda rakok izéket. Zajfogót. Vagy zajcsapdát, vagy mi a faszom a neve. Itt lesz a zöld háttér. Meg... Hát nem tudom. Nem tudom, hogy a sockboxot össze kell rakjam. Igazából nem nagy a szoba. Lehet, hogy nem kell majd. Hihetetlen. Mi, hogy itt van minden? Meg te. Az biztos, hogy én hihetetlen vagyok. Hogy beszélsz velem a nézőim elől?
Gyere ide, kérjél bocsánatot! Kinél tudok aludni ma este? Bazsik, összekövetést, jó szórakozást, futást, pazd meg, alud azóta izomlázam van, komolyan. Teljesen ki vagyok. Valahol van egy csomó likvid. Ja, itt. Nem. Kinél tudsz? Vigyázz, ott a kamera. Mi? Jaj, csak vicceltem. Ezt megkóstolod? Nem. Persze, hogy meg. Megkóstolhatom? Igen. Hát ez nagyon finom. Na hát végül is lenyomtuk, amit le kellett. Minden király. Pedig nagyon finom volt. Na jó. Van kettő LED csíkom. Valahova basszuk be azt is. Nagy világítson, nem? Csinálok egy kis sötétet, hogy fasza legyen. Legyen mondjuk Murphy-ke színű. Na, mi a fasz van? Ja, úgy. Szevasz, Pisti! Tehát világítani kell mindennek, amit tud. Te azt mondtad, hogy ki kell adni ezt a napfényt. Ki van használva? Ki van használva? Nagyon szép ez a lecsik, de tudod, hogy éjszaka már a pucniban leszel, nem a kép előtt. Ezt lehetett hallani? Hm?
Szevasz, 50! Segítsetek, teljesen el vagyok nyomva. Ah. Köszi, 50. Tiba, kösz a követést, meg neked is, Bence. Na jó, van, visszacsinálom a fényt. Lehet, hogy műszaki hiba lesz este. Még nem tudom. El fog menni az internet. Jé, várjál már. Neked sincs a cigim? Cigim? Milyen cigim? Nem tudok, milyen cigim. Rendes cigim? Igen. Nincs. Miért nincs? Lá-lá-lí-lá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 . Úristen, ott vagyok. Megyek és lekaszabolom a szomszédot most már. Az itt így kiáll. Nem ilyen néz ki. De miért? Ki beszél a háttérbe? Nem hiszem el. Mit nem hiszel el? Mi? Diló bácsi? Diló. Ki az a Diló bácsi? Nem tudom. Kicsoda? Nem tudom. Kicsoda? Diló bácsi. Diló bácsi? Nem a Diló? A Diló? Ja, hogy Diló? Ja, nem tudom, miért lett bácsi. Miért lett bácsi a Diló? Még csak most lesz a temetése. Jó sokszor benne vagyok a képben, látjátok? Most az én szavamról beszélsz? Mi kell? Ebben még mind a hát az egy egész a program, ahogy fogom végignézni azt a filmet, amit mutattál tegnap. Melyiket? Azt, amit a kislány van benne.
Te konyharuhát hoztál, igen? Hoztam konyharuhát is. Konyharuhát? Igen. Hoznak a fokon alatt, izé, lezsúrdi jeleket nem hoztál. Fazek a fokon alatt nem hoztam. Nem hoztál? Nem, most még kell dobálni. Na, fazi hoztál, akkor dukkal a kicsádba. Kell a faszomnak. Konyharuha! Hát a konyharuha! Te... Hát ez kell. Hát ez az én konyharuha. Menj már faszomba. Van itt elég konyharuha. Tehát akkor dobjuk ki. Más nő ezért a két kezét összetenné. Jó konyharuhája. Jó, Arire. Na látod. De most... Pedig már egy kicsit azt hittem, hogy tényleg kell. De hát fasznak kell, ez amúgy is ilyen szarminőség. Mi szarminőség? Az egy ilyen műszálas szutyokretek, ami még a vizet se tudja megvinni. United Kingdom a házba. Adja, de elteszem, félreteszem meg egy seggtörlőnek, adja. Jó, te félre. Seggtörlőnek, jó, de. Mi ez a, izé, focista ruhák amúgy? Az melós ruha. Ez. Ez. Ah. Ez mi ez? Melós öv. De milyen melós öv? Hol? Hát abban gumiztam. Az jó lesz akkor, hogyha megyek koszos munkát végezni. Azt nem kell kimosni. Az tiszta. Ez? Csak koszos. De úgy... De már... azt hittem, csak koszos. Mi van? Tiszta kosz. Vagy ki lett már mosva, de az nem jön ki, érted? Az egy melós ruha. Ja, jó. Ha van még valami bes? Hát nem tudom. Nem tudom. Hát mit tudom én? Nem tiszta? Lehet, hogy nem tiszta. Na hát az van, hogy igazából végeztem. Hm? Végeztem. Akkor le tudsz menni most már még a bolt? Amúgy még utáig elbarikádoztad magad direkt. Ez akkor innentől egy boker? Vagy mi a fa? Mi minden? Ez a nőfiológium. Hát minden itt van. Miért? Mondd meg, hogy miért? Ne, szívem, ne! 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 Még lemész a boltba? Nem. Akkor mit csinál? Akkor mikor? Nem tudom. Na, Istenem. Na jó, ezt lehetne... Hogy ebből mosom ki, na jó, tudod, mint ebben azt csinálsz, mint akarsz. Mi az, hogy azt csinálok, amit akarok? Hát azt akarom, hogy ez a bűzölgő, zöld geciputtony szar. Zöld geciputtony? Az egy málhazsák. Az egy málhazsák. Ez undorító. Mi az, hogy zöld geciputtony? És nem is értem, hogy miért gyártanak a geci ilyet. Úristen! Hadd ide! Olyan, mintha tudod, mi az, hogy miért miért tudom, én ilyen héj vannak, hogy teled lett kégezik. Hogy mondhatsz ilyet? Gusztus neven, ahogy azt kivéd. Nagyon ocsmány. Na mindegy, szóval. Azt mondja, a zöld geciputtony. Pofám leszakad. Meg a autó kiterelős, rabolós készletet. Azzal amúgy mi a fasz akar csinálni? Mivel? Azzal. Mivel? Ezzel a két dobozában mi van? Megy a pincébe. Van még benne valami? Nincs. Akkor ez a két doboz, jó. Ez kuka, ugye? Van ebben egy kis hangszóró is ott van. Várjál, még van benne egy RAM. Ez egy RAM? Igen. Azt hittem,
látta be. Azt hitte, hogy kis zöld vonalzó. Azért lehet a... Azért elrobbant volna az agyamba. Meglátom, hogy ezzel húzkodja a vonalokat. Micsoda a mafiózó? Jó, jó. Valaki palacsintát csinál a lépcsőházba. Palacsintát? Aha. Pedig belső kérdezte, hogy csinálhat-e palacsintát? Itt én kérdezek. Hát, most mi bajod van? Hogy mi bajom van? Itt én kérdezek, nem? Te asszony. Állat. Te kerti terpeni van? Te bejössz a szobámba. Már szobámba, most vagy és kerti terpének hívsz. A srácaim előtt. Most megbocsátok neked! Bocsánat, ilyen! Anyadik szület! Ilyeség, ti! Iskodom, de hülye, na jó! Elhagyom érdekel, szeret zállítok! Dobott itt már el a fület! Majd elviszem, ha lesz kedvem! Nincs, ha lesz kedvem! Felborítsanak vele? Ne borítsd fel! Jó van, csak mondom! Ez de hülye! A bőrömet vittem a válságra, a buzi tulajdonság miatt. Micsoda? Már vagy cukrot gecitette meg iszol? Nekem se ízlik. Azt hittem, hogy neked ízlik. Behoztad nekem, mert neked nem ízlik. Nem, alapból neked vettem. Nekem vetted? Igen. Te miért tudtad meg valamit neked vettem? Jaj, már érted! Most miért? Ki mindig ezt csinálod veled? Ki röhög? Hülye vagy? Nem vagyok hülye, hogy elfáradtam! Hát akkor hagyd abba! Nem vagyok, abba, hogy abbajom a leszkedjem! Amúgy mi ez a sok távirányító? Sok távirányító van, mert sok kütyű van itt! Nem megyek le a dohánybolt! Nem megyek le a dohánybolt, de hívja a nevembe! Akkor hogy hívja lakot? Mörfike! Mörfike vagyok! Mörfike vagyok! Nem hiszem el, bazd meg!
Hallod már jó rája könyörgök. Hallod már el sem fog kapni a ráka, itt haladunk. Könyörgök én is. A jó Istennek, hogy vigyem már el. Hát akkor menjél ennekem figyelni. És akkor gyász meg a bálon. Most tisztára olyan vizetődik. Azt teszi ki a mindennapjaiban. Hát ezt nem hiszem el. Na, fejezted most a baromkodást? Milyen baromkodás? A baromkodásodat. Milyen baromkodás? Már nem, itt hol látok? Hol látok? Ott már szerintem lassan. Nem. Micsoda? Az is egy üres doboz? Odakat nem, mert kiviszem. Úgy látom, hogy... Az a régi cigének a... A teteje. Az működik most? Nem, az már kuka. Hozod majd a laptopjaidat? Igen, igen. Laptopjaidat? Igen. És azok hol vannak? Önjelméknál. És minek neked a laptopjaid? Mert az én laptopjaim. Nem anyámé. Jó, elhozhatod, de laptop tartó állvány. Aha. Tehát ez több laptop lehet rajta. Egy. És hány laptopot hozol? Hármat. Nem értem! Jó, hát elhozhatod, nyilván azt csinálsz, amit akarsz, legyen, hogy minden cuccot hozd meg. Csak azért megkérdeztem, hogy mi az. Azt hittem, hogy valami ilyen étkep. Ez mi? Projektor. Ilyened is van. De jó. Olyan kanyinak tűnik. És mi a kínainak?
Az? Láttam a filmbe projektor? Nem tudom, olyan, mint a gyerekeknek kéne ilyen diavetítő. Mi kell? Na, szerintem most már jó. Jó, kibírom még egy kicsit cigi nélkül. Jó van, én meg elköszönök tőlük. Miért? Hát mert megvan minden most már. Biztos? Ah. Ja. Úgyhogy megyünk... Phoenix, te tudsz rédet nyomni? Nézve. Mérges vagy? Mérges? Hm? Miért? Per réd, nem? Ja, várjál, de hülye vagyok. Itt a gép. Há, Istenem! Sok szemetet is meg kell vinni. Szerintem lesz szerpja. Megyünk, megyünk, megyünk. Funkyhoz. Kösz, hogy itt voltatok. Aztán, hát este lehet lesz szerpé, lehet nem. Nem tudom, attól függ, hogy végzek még. Azért van egy kis meló. Egy kis meló? Ja. Gyorsan beköszönünk Funkyhoz. Na, csumizlak titeket, cső!